Kedves nézőim, ismét üdvözlöm Önöket! Ma a film egyik legfontosabb eszközéről, a kiemelésről lesz szó. Tökéletesen láthatjuk, hogy ebben a videóban a háttérben lévő mellékszereplő tökéletesen éles, és több fényt is kap, mint az előtérben a szerepét eljátszó, beszélő főszereplő. Azt mondtam, így áll. Na, ilyen snittekkel sem találkozunk Hollywoodban, az biztos. Mai műsorunkban ennyi fér, kedves nézőim, és engedjék meg, hogy egy jó tanácssal köszönjek el Önöktől. Inkább legyen 3 óra nyersanyagunk, ami kurva jó, mint 300 óra, de mind szar. Na viszont.